Szóval hallottál-e Kis-Kármen eltűnéséről? Nem hallottam semmit. Nem hallottam semmit. Nem. Nem hallottatok róla? Dél-magyarról vagy ilyesmit? Nem olvastad Dél-magyar? Nem nagyon. Nem hallottál róla? Nem. Egyáltalán. Hát Kis-Kármenről annyit tudok, hogy eltűnt személy, de nem ismerem. Szóval, hogy múlt héten rabolták el, egy 18 éves lányról van szó, innen Szegedről. De miként tudnál segíteni abban, hogy előkerüljön Kármen? Talán jobban köztudatra kéne hozni, hogy eltűnt. Igazából mondom, én is így emberek megkérdezek pár embert én is, és akkor ők is megkérdezik, és így az ilyen láncban. Fú, Facebook talán ott is azért nyomni lehet azért. Nem is ismerek senkit, aki ismeri, nem tudok róla semmit. Hát azon kívül is plakátokat széttenni, hogy egyáltalán ki látta, hogy hol van, azon kívül ötletem nincs. Hát én annyit tudnék neked segíteni, ha mutatnátok képet, akkor esetleg én is adnátok egyet, mutatnám körbe. Elég szart sem fogtok elérni, ezt szerintem nem tudom, hogy gondoltátok mégis ezt. Hát személyleírást kellene róla adni. Hát, ha felismerjük. Szerintem mi történhetett vele szerintetek? Vagy mi történik egy ilyen lánnyal, ha elviszik? Vagy fiú, vagy tényleg az, hogy valami pedofil állat megtalálta. Tippem az lehet. Különböző dolgokra felhasználhatják például, hát most relatív, nem tudom, hát igen, különböző dolgokra felhasználják őket. Valószínűleg felügyelet alatt nem is tudom, milyen nagy rendezvényen elcsámboroghatott, és nem fogták a kezét rendesen. Ád egy, kiviszik kurvának, át 2 szerkereskedelem, más ötletem nincs. Igen, kivitték Hollandiába. Ő az? Nem. És fiatal lány, őt elrabolhattak, megerőszakolhatták. Vagy még mindig itt van valahol, csak nem találják.